fruktózról lesz most szó, és a nagy kérdés, hogy ez barát vagy ellenség, és ahogy a bevezetésben elhangzott, ez beállt egy elég nagy ívet ez a molekula. Hogyha visszaemlékszünk kémiai tanulmányainkra középiskolában, akkor ugye van fruktóz, meg glukóz, meg galaktóz, ilyenekben most nem menjünk bele, hogy van beta-D, meg alfa-D, meg melyik a gyakoribb a természetben, hogy melyik épp hogy áll az oldallánc. De a lényeg az, hogy a fruktóz ugye ez egy 5 tagú gyűrű, ezt másnál ugye gyümölcscukornak hívjuk, és az emberi szervezetben ez nem nagyon található meg, egy-két limitált alkalmazása van csak, viszont gyümölcsökben, mézben, ugye mi gyümölcscukor nagy mennyiségben jelen van. A szőlőcukor, meg más néven dextróz, az élővilágban egyik legelterjedtebb molekula, amit ugye energia felhasználásra használ a világegyetem. És ugye van még a galaktóz, amit még ide tettünk, mondjuk erről sokat nem fog beszélni, leginkább semmit. Ugye szabad formában nem nagyon létezik a természetben, ez inkább a laktóz, mint tejcukornak az egyik alkotó eleme, ugye glukóz együtt alkotja a tejcukor molekulát, és akkor ez így már mindenki tudja, hogy ezt laktáló állatok és emberekben meg lehet találni. Ami közös bennük, hogy a máj amikor eszünk, ugyebár akkor egy tápanyag jelentős része a májba kerül, és ott ugye átalakul, de többek között a fruktózt gyakorlatilag csak a máj tudja felvenni és metabolizálni, míg a cukrot ugyebár magát a glukózt, azt ugyebár szinte bármelyik sejt fel tudja venni, sőt az egyik alapja a szervezetünknek, és a máj csak a harmadát veszi fel maximum, és ugye még raktározzuk is glikogén formájában, és ez főleg sportolásnál nagyon fontos, hogy az izomzatnak a glikogén raktára mennyi, és meddig bírja a szervezet plusz szénhidrátpótlás nélkül a sportolást. A galaktóznak ilyen őrült nagy szerepe nyilván miatt így nekünk így felnőtteknek nincs, egyébként szintén a májban alakul át. Na most, amit érdemes tudni, a fruktóz a legédesebb cukorféleség, ami lehet, hogy kicsit meglepő, de édesebb, mint maga a szőlőcukor, és emiatt egy nagy szerepe lett az emberiség történetében, és a glukóz az kevésbé édes a fruktóznál. Egyébként egymás izom át tudnak egymásba alakulni, de ezt most hagyjuk. És akkor van gyorsan csak egy visszahajlódok, hogyha valaki visszaemlékezik rá, van ez a szaharóz, vagy répacukor, amit kristálycukornak, étkezési cukornak szoktuk nevezni, ugyebár egy fruktózból, meg egy glukóz molekulából áll, amikor összekapcsolódnak, és akkor ez a képlete. Ami erről érdemes tudni, hogy ugye ezt el kell hasítani enzimatikusan, tehát ez vízbe fogadjuk, ez nem, magától nem hasítódik szét két molekulára, mert ez így önmagában nem tud a szervezetnek hasznosulni, tehát ezt enzimatikusan először fel kell bontani glükózra és fruktózra, viszont azért az enzimatikus bontás az valamennyien időt igénybe vesz, ezért nem ideális hipoglikémia kezelésére. Hogyha arról van szó, hogy hipoglikémiát akarunk kezelni, akkor ugyebár az ilyenkor, hogy leggyorsabban felszívódó szénhidráthoz nyúljunk, magyarán itt monoszsacharidot kell bevinni a szervezetben, hiszen azt nem kell még bontani, hanem egyből fel tud szívódni abban a pillanatban gyakorlatilag. Egy része már minimálisan a szájüregbe is fel tud szívódni, de miután lenyeltük, utána azért a glukóz az egyből fel kell szívódni, meg hát pláne a vékony mélben. Jó, ez csak egy gyors kitekintés, hogy alapvetően a répacukor az nem a legjobb dolog a hipoglikémia kezelésére. Na, és akkor a fruktóz-glükóz szerepe cukorbetegségben. Itt egy-két élettani dolgot át kell beszélnünk, az egyik pedig az, hogy ezeknek a felszívódása az limitált. A glükóznak az 1 g per perc, de szokták ezt mondani átlagosan, és ez nagyjából független, ki issza meg. Tehát, hogyha egy 90 kg-os, egy férfi, vagy egy 70 kg-os nő, akkor is limitált, hogy mennyi cukrot tud felszívódni a szervezetünk. És ez kötve van egy SGLT egy receptorhoz. A fruktóz viszont egy másik transzportrendszeren keresztül szívódik fel, a GLUT5-ön keresztül, amelyek szintén van egy maximum, ebből sem lehet korlátlanul bevinni, és aztán hasznosítani a szervezetnek. Ez kicsit kevesebb, ezt régen 0,5-re tették, most már 0,8-ra azt mondják, hogy ez biztosan fel tud szívódni, sőt, vannak egyes gyártók, akik azt mondják, hogy ők így meg úgy, bizonyos mahinácok akár ugyanezt az 1 g per percet el tudják érni. De ez azt jelenti, hogy ha valaki bevisz 15 g glükózt, tehát szőlőcukrot a szervezetében, az 15 perc alatt fogja felszívni, legjobb esetben is a szervezete, és hiába visz be 20 vagy akár 30-at egy ültőjében, akkor sem fog gyorsabban megemelkedni a vércukor szintje, és ez ugyanez igaz a fruktózra is. Tovább fog emelkedni, tehát nem áll meg 15 percnél az emelkedés, hogyha 30 g-ot vitt be, de az első 15 percnek a vércukorszint emelő hatása az megegyezik a 15 g-nak, meg a 30 g-nak is. Na most a fruktózból kiegyensúlyozott táplálkozás alapján nem olyan sokat viszünk be, ezt olyan 10 g-ra teszik a dietetikusok a felmérések alapján, és ha túl sokat viszünk be, akkor minden emésztési panaszok lesznek, ugyebár többek között puffadás, hasmenés, mi egymás.
de hát hogyha ezt egyszerre 25 g-ba visszük be, az már szintén nem túl kellemes. És itt van egy ilyen limitáció, hogy valakiknél csak 15 g-ot bírnak például, mert csökkent a glükóz felszívódó, vagy a fruktóz felszívási képességük, mert az enzimük kevésbé aktív, így ezt át kell alakítani felszívó, hogy tudjuk hasznosítani, ezért ők kevesebbet bírnak egyszerre, akár gyümölcsök, vagy bármi másból tolerálni. Ami viszont fontos, hogy ezeket a felszívódást ezt tudjuk facilitálni, tehát gyorsítani, és többek közt a fruktóz, meg a gluktóz közt, meg a nátriumsó között van egy ilyen összejátszás, és ha valaki tisztán visz be csak fruktózt, az sokkal kevesebbet tud felszívatni a szervezetéből, mint hogyha visz mellé glükózt is, vagy akár ugye nátriumsót, és ez például a szénhidrát-pótlás, ez egy nagyon fontos élettani jelenség. És itt van egy ilyen minimális paradox, hogy az ember tisztán gyümölcscukrot, fruktót visz be, eszik meg, versus répacukrot eszik meg, amit ugye enzimes bontás után glukóz és fruktóz lesz, akkor a répacukor az jobban felszívódik, mert a glukóz meg a fruktóz az serkenti egymásnak a felszívódását. Miért lett olyan fontos a fruktóz molekula? Miért írtuk fel régen nagy mennyiségben? Mert ugye bár maga a fruktóz, ez nem emeli meg hirtelen így a vércukorszintet, hiszen az nem glukóz molekula, tehát az nem közvetlenül emeli meg a vércukorszintet, és azt láttuk és gondoltuk, hogy ha aki fruktóz eszik, akkor megy be energia, meg megy be ez az édes íz, leginkább ugye édesítőszerként lett így használva, viszont nem emelte meg a vércukorszintet, és hát ez cukorbeteg embereknek, hogy ez milyen jó, mert úgy tudtak édes ízhez hozzájutni, hogy a vércukorszintjük nem emelkedett meg, vagy nem kell plusz inzulint adni, stb. Aztán ugye a fruktóznak az útja, ezt később, amikor cizellálták, akkor ugyebár első rájöttük, hogy a májban átalakul, és akkor egy része átalakul ugyebár cukorrá, egy részéből zsír lesz, egy részéből meg laktát. Úgyhogy ez a kedvező konstelláció, hogy van egy olyan molekulánk, ami a legédesebb íz kvázi, viszont nem emel meg annyira a vércukorszintet, ugye ezt az barátnak hívjuk, hiszen ez egy lassú vércukorszint emelést okozó édes íz, sok jobb, mint a cukor, tehát használjuk ezt a főzéshez, meg lehetőleg mindenféle készítményben, és ez az élelmiszeripari karrierjét ezzel meg is alapozta, még a múlt századnak a 60-as évektől kezdve, kekszek, műzlik, szirupok, üdítőitalok, főként üdítőitalok édesítőjeként. Aztán ugye jött egy ilyen kis változás a tudományban, ugyebár ott már 90-es években ez a fruktóz az annyira népszerű lett, és annyira mondták, hogy nem emelik a vércukorszintet, és akkor lehet belőle kvázi kontrollálatlanul bevinni édes ízt, hogy főleg a 18 év alatti korcsoportban, üdítőitalok és egyébek formájában a napi teljes energiabevitelnek a 10-12%-át tette már ki, ami egy elég jelentős korlát volt. És akkor elkezdtek ráni, hogy ennek van azért több hátránya. Az egyik az, hogy nem nyomja az éhségérzetet. Van ez a grelin nevű hormon, ami az éhséget is nem gátolta a termelődését, tehát ez nem okoz olyan visszacsatolást a szervezetben, mint például akár maga a glukóz. Nem nagyon serkenti az immunválaszt és a leptin termelődés sem, ez szintén emiatt ez kiesik, ezért megint nincs egy ilyen visszacsatolás, hogy csökkenti az étvágyat. Elmeli a húgysav szintet mellékesen, és hogy csak a máj veszi fel a fruktóz, viszont gyakorlatilag kontrolláltan, utána kidőlt egy kis probléma, hogy bekül a fruktóz a szervezetben, a májnak nincs igazából ilyen szabályozási pontja, tehát hogy amennyi fruktóz megy be, ő azt mind szépen alakítja át. Egy részéből igen cukrot csinál, egy részéből feltölti a saját glikogénraktárait, egy részét átalakítja laktáttá, és egy jelentős részéből viszont konkrétan zsírt csinál, és ennek egy jelentős része meg konkrétan ott marad a májban. És akkor ahogy teltek így az évtizedek, szépen kiderült, hogy ez bizony zsírmájat csinál itt a kontrollálatlan fruktóz bevitel, valamint itt a nagyon alacsony sűrűségű lipoproteinek során bekerül a keringésbe, megemeli konkrétan a triglicerid szintet, akár 12 órán keresztül, és elég jelentős, ilyen 25%-kal gond nélkül, és az a hasi típusú elhízást azt elég erősen előre hozta, úgyhogy ez nyilván ez egy kardiovaszkuláris kedvezőtlen szívérendszeri hatás, pláne úgy, hogy nem okoz ugyebár az éhségérzetet nem nyomja el, és ezért így aztán átkerült a 2000-es évek tájékán, mint ellenség, egy alattomos ellenség, és hogy akkor fruktóz gyakorlatilag próbáljuk meg megszüntetni bevitelt. Hát ez természetesen nem sikerült, hiszen maga az élelmiszeriparban ez erősen megvetette a lábát a fruktóz. Most is, ha valaki megnézi, hogy valamilyen édes valamit vesz, inkább üdítőitalokat, akkor még mindig ott van a fruktóz bennük. De ez a sok kedvezőtlen hatás, ugyebár ez a nagy mennyiségben bevitt fruktózra igaz. Ha természetes formában visszük be,
akár mézként, vagy akár inkább gyümölcsként, akkor az ilyen nagy mennyiségben nem tudjuk bevinni, tehát azért attól nem kell félni, hogyha valaki eszik egészséges mennyiségben gyümölcsöt, hogy akkor neki most zsírmája lesz ebből. És akkor volt régen, amikor még ezt nem tudtuk, hogy azért a kontrollálatlan fruktóz bevitel az többek között zsírmájat csinál. Van ez a 1 g-os fruktóz kiszerelés, ezt fel lehetett írni receptre, vagy hát receptnek is meg lehet venni, és bizony ezt időként írtuk, hogy akkor ezzel főzzenek, és akkor ez milyen jó lesz. Hát ez most már nem annyira támogatott, vagy hát nagyon kis mennyiségben, de lehet vitatkozni, hogy napi 30 g-nál meghúzzuk, hogy annál többet ne vigyenek be, vagy akár még kevesebbet. De gyakorlatilag a népszerűségen, hát én is már nagyon-nagyon régen írtam fel ilyen receptet. Ez, ami idáig beszéltünk, az a fruktóznak a édesítőipari karrierjéről szól, de hát a fruktóz azért az nem csak édesítő szerként lehet használni. És akkor térjünk át a sportra, mivel a sportos cukorbetegeknek a rendezvény általában szóba kerül a sport. Ugye az egyik nagy előnye, amiről volt szó, hogy a glukóztól eltérő transportrendszeren szívódik fel, tehát hogyha szaturálódik és telítődik is a glukózfelszívódás, akkor fruktózt még mindig fel tud szívni a szervezet, magyarán több szénhidráthoz tudjuk juttatni a szervezetet sportolás alatt. Ez konkrétan azt jelenti, hogy majdnem meg tudjuk duplázni, 1,8-szorosára tudjuk emelni azt a szénhidrát mennyiséget, amit be tudunk juttatni a szervezetbe, a keringésbe, amit ő el tud utána égetni. Tehát, hogyha valaki egy nagyon jelentős állóképességi edzésen vagy sportási teljesítmény nyújt éppen, már pedig ahhoz kell a szénhidrát, főleg versenyeken, nem tudunk elég glukózt bejutatni neki, de hogyha mellé tesszük a fruktózt, akkor a kettő együtt azon, hogy egymásnak a felszívódását is serkenti, már biztosítani tud egy nagyobb szénhidrátiót oxidációs rátát, tehát az izmok ugye hatékonyabban és tovább tudnak aktívak maradni. Például, hogyha veszünk a kerékpáros versenysportból egy példát, a Team Novo Nordisk, ugye, akinek a tagjai azok mind egyes típusú cukorbetegek, ők átlagosan 76 g/óra szénhidrátot igényelnek verseny közben, és ez nem adnak bólusi inzulint. Ugyebár ezt a 60 g-ot ugye nem lehet tisztán glukózból, szőlőcukorból fedezni, ennyit konkrétan nem szívódik fel a szervezetbe, hogyha valaki többet visz be sok kis apró csomagonként, mint 60 g egy óra alatt, vagy gyakorlatilag 1 g/percet meghaladjak, az nem fog felszívódni a szervezetében, az szintén felszívódási panszokat fog csinálni, ugye a vízvesztés meg adott esetben hasmenést. Viszont, hogyha ez a glukózmennyiséghez fruktóz kiegészítést alkalmazunk, akkor már gond nélkül lehet fedezni bizonyos edzés után ezt a 76 g/óra szénhidrátot, sőt, akár ennek ugye még nagyobb részét, ugye akár 100 g-ra is elég könnyen manapság már fel lehet menni. Hogyha valaki aktívan sportol, és mondjuk ilyen hosszú távú edzéseket, sportolást csinál, vagy állóképességi edzéseket csinál, akkor találkozik ilyen gélekkel, és ha megnézi ennek a tartalmát, akkor látja, hogy glukóz mellett van benne fruktóz is. Ez nem reklám, ez csak ez volt a legegyszerűbb, amit találtam a neten, mint kép, de ismert egy ilyen Valley Orange invert cukor, ami azt jelenti, hogy abban kvázi egy arányban van a glukóz és a fruktóz, egy ilyen kisebb mennyiségben, 10-15 g-ban, és ezekkel úgy lehet, tehát facilitáltan több szénhidrátot lehet ezekkel bevinni, mint hogyha csak glukóz, szőlőcukor alapú bevitel lenne az illetőnek. Na most a nagy kérdés, hogy ezek mind jók, hogy ez kinek kell. Ugye a 60 g/perc szénhidrátpótlás azért a legtöbbünknek az bőven elég, amit mi teljesítünk. Vannak egy pár itt a teremben, akiknek lehet, hogy nem elég, de azért a jelenlévő 99%-ának valószínűleg bőven elég lenne 60 g/perc szénhidrát a sportolás alatt. Pláne nem 90 vagy 100 g kell, úgyhogy nyilván hosszú távfutóknak, ultrásoknak kell esetleg, vagy hát élsportolónál beszélünk ilyen nagy szénhidrát mennyiségtől. Átlagos sportolónak van-e értelme fruktózt használni? És az adódik a kérdés. Ugye ezt nem nagyon használjuk ki mai napig a gyakorlatban. Az elméleti háttere az lenne, hogy a fruktóz ugyebár az lassabban és elnyújtottabban emeli meg a vércukorszintet, és kisebb vércukorszint ingadozást okoz, hiszen lassabban szívódik fel, nem közvetlenül alakuljon a májban, ugye ez időt vesz igénybe, és aztán ez később is fog lecsengeni ez a hatás. Erről van is egy ilyen vizsgálat, ahol 75 g fruktózt és 75 g glukózt itattak meg a résztvevők egyes típusú cukorbetegekkel bólus inzulinadás nélkül, és azt nézték, hogy mennyire megy fel a vércukorszintjük. Hát jó felment, nem meglepő módon. Lehet látni, hogy 6,9-ről indult ki a glukózkaron a vércukorszint, és hát ugye szépen 21 lett már másfél óra múlva, és aztán 17 és 19 környékén ott platózott, ugyebár
180 perccel a bólusinzulin nélkül bevitt glukóznak a hatása. A fruktóznak azért látszik, hogy ez sokkal kisebb ez a hatása. Itt 4-jel emelkedett meg másfél óra múlva, aztán itt nagyjából platózott egy 5-ös vércukorszint emelkedéssel, és aztán nagyjából ezt meg is tartotta. Úgyhogy a vércukoremelő hatása a fruktóznak az jelentősen elmond a glukózétől, de természetesen számolni kell vele, de messze nem annyira drasztikus. Most akkor ugye a nagy kérdés, hogy ha égyomorra visszük be, akkor ennek hol lehet például venni a hasznát. Amikor egyes típusú cukorbeteg elkezd edzeni, ugye akkor számolni kell vele, hogy előbb-utóbb legalábbis aerob sportolás esetén le fog menni a vércukor szintje. Mikor érdemes sportolni, arra ugye több tanácsot szükséges mérlegelni, mikor tegyük be a napszakban, meg a napi rutinban, de például tavaly arról beszéltünk, hogy ha égyomorra kezd az illető sportolni, akkor ott van egy reggel egy átmeneti inzulinrezisztencia, illetve égyomorra van, tehát ott biztos nincs aktív inzulinja, nem volt bólusadás előtte, ezért ott sokkal tovább lehet sportolni, plusz szénhidrátbevitel nélkül, tehát anélkül, hogy a vércukor szintje az illetőnek visszafordulnak, kellene pluszba enni, nem lesz kisebb a hipoglikémia rizikója. Ugyebár, hogyha valaki égyomorra van, akkor azt mondjuk, hogy előtte is azért 7-10 körül vércukorszintre induljon el, hogyha elmegy valamilyen sporttevékenységet végezni, de hogyha azt mondjuk, hogy most alacsonyabb vércukorszintje már pedig jó esetben, hogy égyomorra felébred, akkor azért nem 7-10-el ébredt fel, hogyha jó van beállítva a rendszer. És vízbe egy kis glukóz, nagyon könnyű ilyet túllőni vele, kevés glukóz is nagyon hamar megemeli a vércukorszintet, 10 g is akár könnyű túllőni vele, hogy 10 felé megy az éjjomi a vércukorszintje az illetőnek, nem feltétlenül kell 15-ös vércukorszinten elkezdeni egy 30 perc vagy 60 perces edzést, sőt inkább nem. A másik, ami gond lehet a glukózzal, hogy amikor edzés vége felé tartunk már, de már esik le a vércukorszint, akkor ugyebár kell egy kis plusz szénhidrát, viszont nem sokára vége lesz az edzésnek, hogyha itt visz be az illető plusz szénhidrátot, akkor lehet, hogy megint túllövi a vércukrát, felmegy adott esetben 14-re, de már csak az edzésnek mindjárt vége van, tehát nem nagyon fog onnan leesni a vércukor szintje, akkor meg ugyebár korrigálni kell. Tehát nem volt célja, hogy ennyire túllője, de valamit be kellett vinni a sportolás alatt, mert különben akkor meg kellett volna szakítani az edzést. Hát ez a görbe szemlélteti mondjuk nagyjából ezt, hogy ez itt mondjuk a célérték legyen, ez a 10-es érték. Nagyon gyakori, hogy valaki hosszú távon akar, 30 percnél hosszabban akar edzeni, akkor kicsit jobban felvisz a vércukor szintjét, hogy ne kelljen közben szénhidrátot pótolnia. Egyrészt, hogy ne kelljen emiatt megállnia, meg hát ez kicsit ugye bonyolult, meg nem mindenkinek bírja a gyomra, hogy futás közben, vagy akár biciklizés közben szénhidrátot vigyen be. Úgyhogy adott esetben egy kicsit lassabban felszívódó, eljutottabban ható szénhidrát, hogy az egy jobb opciót jelentene ebben az esetben. És akkor volt is erre vizsgált ennek a hipotézisnek a kapcsán, nem egy nagy vizsgát, 15 egyes típusú cukorbeteg hobbisportolval kezdték ezt a vizsgálatot, és ez keresztezett vizsgát, tehát mind a két karon voltak az illetők, aztán megcserélték őket, és akkor tudták egymáshoz viszonyítani, saját magukhoz viszonyítani az eredményeket. Egy 90 perces kerékpáros edzést végeztek, nem túl nagy intenzitással, és az volt a kérdés, hogy fruktóz vagy glukóz, vagy csak glukózbevitel történjen, ez egy klasszikus aerob vizsgálat volt. És azt láttak, hogy amikor fruktózt is vittek be, akkor magasabb laktátszintet és magasabb zsírsav-oxidációt észleltek az illetőknél. Magyarán ez egy glukózspóroló hatással bírt. Ugye, ahogy volt az, hogy a fruktóz mi történik, mintán megeszi a fruktózt az ember, a májban átalakul, lesz belőle egyrészt lesz belőle cukor, glukóz konkrétan, meg glükogén, meg laktát is lesz belőle, amit egyébként el tud használni újra a szervezet, és egy részéből lesz pedig ugyebár zsír. Na most, hogyha nagyobb a triglicerid, a zsírsav kínálat a szervezetben, akkor az izomzat egyébként lehet, hogy arra jobban átáll. A másik pedig, hogy a laktátot is tudja használni az izomzat, és akkor ezzel tudunk glukózt spórolni. Tehát nem annyira fogja levinni a vércukor szintet aerob edzés alatt, egyes típusú cukorbetegségben a mozgás. Ha ezt így megnézzük ábráson, akkor látszódik, hogy akik fruktóz, a fekete vonallal lévő karon vannak, hogyha viszik be a fruktózt, akkor jobban megemelik a laktátszintjük, amit szintén lehet energiaként felhasználni a szervezetben, ez pedig a szabad zsírsav szint, ez a NEFA. Szintén látszik, hogy magasabb volt a fruktóz ágon, ahogy biokémiai alapokból következik, és aki fruktót teszik, annak felmegy a vérzsír szintje. Volt egy másik vizsgálat is, amit ebből kiemelnek, ez is 2020-as vizsgálat, szóval ezek nem olyan régi vizsgálatok, nem olyan régen gondolkodunk ezen az ötleten,
Itt szinte egyes típusú cukorbetegekkel 2x60 perces kerékpáros edzés történt, hasonló intenzitással, reggel éjgyomorra, és degludec-inzulin mellett történt. Na most ugyebár az ultrahosszú hatású bázisinzulin van, mint például degludec-inzulin vagy glargin 300, azt tudja, hogy azoknak a dózisát nem lehet naponta módosítani, ugye 3 nap körülbelül az, míg hogyha történik egy dózis módosítás, beáll az új steady state állapot, tehát amikor el lehet dönteni, hogy jó volt a dózis módosítás. Tehát például szerda reggel valaki megemeli a degludec-inzulin dózisát, akkor szombat reggel tudja megmondani, hogy ez jó volt ez a döntés, és fordítva is igaz, ha szerda reggel lecsökkenti, vagy szerda este lecsökkenti a dózist, akkor igazából szombatra fog beérni, hogy lássa, hogy jó volt-e a döntése. Nem lehet velük naponta játszani, hogy most kicsit többet edzettem, ezért este le fog menni a vércukorszintem, ezért kevesebbet adok be vele, nem lesz aznap kvázi, meg a következő nap semmilyen hatása. Ahhoz ilyen rövidebb hatású bázisinzulint kellene használni, viszont ezek ugyebár a legnépszerűbb bázisinzulinok jelenleg, hiszen ugye stabilabb vércukorszintet tudunk vele elérni, főleg az éjszakai hipoglikémia kockázatát pedig csökkentik, mint az első generációs bázisinzulinék. Na itt a kétkarú vizsgálat ugye arról szólt, hogy edzés 5-30 perccel 20 g fruktóz feloldottak vízben, a másik karon meg csak vizet ittak, és akkor a kérdés az, hogyha éjgyomorra beviszünk fruktózt, az a mit érünk el egy ilyen edzéses szituációban, és bevált, 88%-kal kevesebb hipoglikémia alakult ki a fruktózkaron, hogy egyszer volt hipoglikémia a 60. percnél, még akik nem vittek be semmilyen szénhidrátot, hanem csak éjgyomorra mentek el edzeni, ott 6 hipoglikémia volt, és általában a 30. percet sem bírták ki átlagosan, tehát 30 percen belül kellett pótolniuk. Az átlag vércukorszint nyilván fruktózágon kicsit magasabb volt, fruktóz nélküli 5,5 környékén volt, és ugye az hamar leesett, tehát hamarabb kellett szénhidráthoz nyúlni pluszban. Na most itt ebben a vizsgálatban egyébként alacsony volt a zsírsav oxidáció, és az edzésterben magas volt a laktátszint, tehát itt ebbe az jött, hogy nagyobb arányban laktátot használtak az izmok, és a következtetés az volt, hogy inkább a laktát emelkedés miatt van ez a glukózspóroló hatás, de a következmény az ugyanaz, hogyha fruktózt viszünk be egy hosszabb edzés előtt, akkor azzal tudunk glukózt spórolni, magyarán kevésbé fog leesni a vércukorszint. Teoretikusan a sportás után hipoglikémia ellen is védhet, hiszen több órán keresztül magasabban tartja a vércukorszintet, de nem annyira magasan. Itt van grafikusan, hogy történt ez a vizsgálat. Tehát a két kar, ez amikor nem vittek be fruktózt, ez amikor bevittek csak fruktózt, éjgyomorra az edzés során, és látható, hogy ez egy stabilabb vércukorszintet eredményezett, bázisinzulin hatás mellett, ugye itt nem volt bólusinzulin, de nem volt érdemi vércukorszint emelkedés, tehát nem az történt, hogy jó, most akkor elmegyek edzeni, és akkor beviszek akkor 15 g glukózt, és akkor felmegy 14-re a vércukorszintem, aztán majd az edzés végére jó lesz, hanem megspórolták ezt a vércukorszint emelkedést itt, nem volt hiperglikémiás állapot, hanem szépen a normál tartományban tudták tartani a vércukorszintet a fruktózzal, nagy vércukorszint ingadozás nélkül. Tehát, hogyha összefoglaljuk, akkor a fruktóz, amikor kezdetben barátként indult, hogy milyen jó, hogy és a élelmiszeripar milyen sokat használtuk, azt állítottuk, hogy ezt túlzásba vittük, tehát átesett a túloldalára, a tudomány is nagyon szigorúan mondtuk, hogy ebből nem kéne semmit bevinni, és az lett a fő ellenség. Valóban ebben a konstellációban túl sokat viszünk be, mai napig is átlagosan, tehát ezt el lehetne nagyon jól hagyni. Viszont kisebb mennyiségben, sportolásban nagyon jól lehet használni, és ennek két célja van összefoglalóan. Egyrészt maga az állóképességi edzések, tehát az endurance edzések, hosszú távú sportolók most is és jelenleg is használják a glukóz-fruktóz keveréket, mivel ezzel nagyobb, közel dupla annyi szénhidrátmennyiség felszívódással érhető el, mint csak a monoglukóz használatával. A másik pedig, hogy többek között a vizsgálatok alapján éjgyomorra biztosan a fruktóz bevitellel, kisebb vércukorszint ingadozással lehetett stabilan fenntartani a vércukorszintet, és így a hipoglikémia rizikót csökkenti, anélkül, hogy edzés közben magyarán nem kellett pluszba szénhidrátot pótolni. Amire most még nincs, nem volt olyan hosszabb utánkövetés, a sportolás utáni hipoglikémia ellen védhetett. Logikusan úgy hangzik, hogy 4 óránál tovább tart a vércukorszint emelő hatás, hogy akár a sportolás utáni hipoglikémia ellen is védhet. Úgyhogy itt lesz ennek a nagy kérdés a közeljövőben, hogy ezt mennyire fogjuk kihasználni. Mostanában mi részünkre elkezdtük ezt egyre többször használni, és javasoltam többeknek, hogy próbáljuk meg a fruktózt használni. Ugye
amiről volt szó, hogy eléggé érzékenyek az emberek, hogy mennyit tolerálnak egyszerre bevinni fruktózból, 15 g, 20 g, maximum 25 g. 20 g-mal volt ugyebár ez a vizsgálat, az ilyen tolerábisnak tűnt, ott nem volt ebből gyomor-bérrendszeri panasz, lehet, hogy 15 g is valakinek bőven elég, de hogy egy logikus és igazolt pozitív hatása van, hogy sportolás előtt bevitt fruktózzal, és stabilan tudjuk tartani a vércukorszintet különböző vércukorszint ingadozás nélkül, és ez utána, a sportolás után is csökkenhet várhatóan a hipoglikémia hajlam. Köszönjük szépen, Márk!